Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra, és folytatjuk az Astra 30 éves múltjának visszaidézését, és a gyakorlatilag egész évben ünneplését, hogy ezt a márkát, illetve ezt az autót, ami azért a mi életünket is kellőképpen behálózta, nyilván főleg az enyémet, mert azért annyi fél évvel versenyeztem, hogy már összeszámolni se tudom. Mert öreg vagyok, igen. Köszönjük. Mert a 30 év. Mert a 30 év. Hát meg azt a kettőt nehezen tudja, hármat bocsánat. Ez meg a másik. Háromig nehezen tudsz számolni. Azt a kettőt, ami három. Igen. Nem, meg a rally autóban 2 Astrád volt, igen, meg azt a kupán. Na, hát háromig nehezen tudsz számolni, csak mondom. A 6-ból. Igen. És akkor most itt van a második, meg az 5., mert ugye közelítünk egymáshoz, tehát itt van egy G Astra, azzal fogunk kezdeni, abból ráadásul egy igen különleges verzió, és majd jön egy K a műsor második felében. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Jánosom, mit kell tudnunk a G-ről, ami mellettünk áll, amellett, hogy ez még a csodás OPC világból való, ami ugye nekem nagyon közel áll a szívemhez, és sajnos már mint márka megszűnt, ugye? Igen. De hát ebben az időszakban ez még nagyon-nagyon pörgött. Hát neked ebből a rövid volt a szívómotoros. Nekem a szívómotoros volt, igen, a 2 literes, így van. Ugye ezt Magyarországon nem forgalmazták, ezt a kombi kasznis OPC-t, amiben ráadásul a 2 literes turbomotor volt, az, amiben a Zafirába volt, az első Zafirába. Olyanunk volt is itt. Igen. Volt itt 2000-es turbo. Olyan volt, ezt is vezettem. Ugye az volt az elsőre az ismerős, az ülés az ugyanaz benne. Aha. Az vicces volt annó az Zafirába egy olyan, hát ilyen sportverzió, ugye az nem volt az egyterükben egy megszokottabb az időben. Én kim voltam a portugál sajtóbemutatóján annó, és az családi út volt, és anyámnak az jutott, hogy engem tudott vinni magával, és szegénykém a hegyi utakon hát nem volt jól. Mert nyilván én vezettem. Igen. Na mindegy, bocs mama. Igen. Igen. Szóval ez Magyarországon egy ilyen nem ismert darab, de ettől függetlenül ezt gyártották. A tulajdonostól tudom, hogy 626 darabot gyártottak belőle, tehát nem egy tömeggyártás volt ebből. Ugye 200 lóerős, ami nekem nagyon meglepő, hogy ez a szériatükre. Tehát, hogy ez a... És mint kiderült, nagyjából látni se lehet benne. Ugye a szériához képest ebben egy kicsit más a fék, ugye az is ültetve volt, de ez még pluszban egy picit van ültetve, de látjátok, hogy itt sincs túlzás. Tehát még az elején nekem első ránézésre olyan, mintha mélyebben lenne. Igen, egy picivel talán, de szerintem ezek eleve előre dőltek. De nincsen túl mélyen, és egyébként a gumira azért átérve a tulajdonos elmondta, hogy miattatok vettem, mert annyit mondjátok, ugye 4-es van rajta. Igen, a jutalékot azt majd beszéljük akkor, amit... Úgyhogy nagyon érdekes szerintem, mert ez izgalmas mindig olyan autókkal menni, amit itthon ugye nem próbálhattam ki én legalább, mert én mégiscsak ebben élek már 20 éve. Kíváncsi vagyok. Ugye amúgy OPC Astrával ebből a G-ből már mentünk, azt nem tudom az idejét. Az kérlek szépen 54.3, és a Zafira meg 54.1. Tehát, hogy ezt tudják, és ugye a tulajdonos azt mondta, hogy nagyon-nagyon örülne, hogyha 53-mal kezdődne. Igen, mert ez egy kicsit erősebb, ugye más intercooler van benne, meg egy picit hozzá van nyúlva, de tényleg csak minimális szinten. Én nekem főleg az, hogy ez szinte vadi új Michelin gumi van rajta, az is egy biztató erőjel, úgyhogy reméljük, hogy jól fog teljesíteni. Csabi, neked kötődés az autóhoz? Csodáltam őket mindig is, tehát azért ez akkor nagyon sportosnak számított, úgyhogy... Igen, de egyébként mekkora váltás az F-Astra, szép ív, minden. Gömbölyből ez a kocka. Ez még valaki odaállt, és egy... Hát de ez továbbra is megmaradt, mert itt egy gömbölyded autó, és megnézed a mostanit, az megint vonalzóval húzták. Igen, korszakváltás. Tehát, hogy igazándiból ez változik, hogy gömbölyű, szögletes. Tehát, hogy ha így nézzük, akkor csak, hogy van, amikor sportosak akarunk lenni, van, amikor meg plug-in hibridek. Igen. Ami egyébként még érdekes volt, és elmondta tulaj, hogy ilyen 620 darab készült belőle? 626. Ja, igen. Figyelj veled, nem csak 3-ig nem tudsz számolni. Bocsánat, lehet, hogy eredményeket néztem közben. Felrögött a stábnál. Reggeli kávéjában rumot nem kaptam meg, és... Lehet, hogy éppen eredményeket néztem akkor, most mi van? Lehet. De akkor is azt mondjuk ki, hogy azért az nem sok. Akkor majd nézd meg, mielőtt mondod, mert addigra úgyis elfelejted. Mondjuk ki, az nem sok. Miért pont 626, mi egy ilyen mazdás számot lőttek be? Na mindegy. Ennyi jött le a szalagról. De az a 3 se sok, ameddig nem tudtál elszámolni. Játszátok le, nem beszélgetek most már veletek, komolyan mondom, hát. De jó kocsi. Rajtam rögtök folyamatosan, tessék, meg kell melegíteni. Tudod, hogy milyen 2 autó van mögötted? Na. 2. Ezt veletek is műsort gyártani, komolyan mondom.
Aki megy, az melegíti. Jó. Hadd melegítsen. Menjek, jó. Ilyet, komolyan mondom, ezt a csávó. És nem te. Hát, basszeg, ilyet. 5 év után terül ki, hogy az agya is sérült a balesetben. 6. Tényleg. Az is olyan régóta. 5,5. Mikor lesz? Júliusban lesz? Júni. Júni. És most lesz 6? Most lesz 6. Igen, Igen, 16. 16, igen, most lesz 6, igen. Már hogy elfelejtjük mi? Már nem is tudjuk. Jó néz ki, nagyon. Nekem tetszik ez a kocsi. Jó, de neked volt versenyautód, külön érzelmi kötődés van. És milyen jó volt ezzel menni. Ezzel mentem először úgy igazán mérvadóan. Aztán estem is be hadikéval az erdőbe, Igen. Kassán. Igen. Azt gondoltam, hogy a defektes kerékkel nem kell lassabban menni, mert hát minek. Sokan gondolják így, csak Akkor már ott is voltak ilyen mentális problémák. Nem, akkor még én kezdő versenyző voltam, és én azt gondoltam, hogy okosabb vagyok, meg ügyesebb, mint a defektes kerék, de nem. És behelyezkedtem egy komolyabb árokba arccal. De egyébként, ami még abban nagyon menő volt, ugye, hogy az az alapautó, ami a sajátunk volt, az egy pályautó volt. azt Akkor gurulok egy kört. Jó, pályautó volt akár Ljubljanából. 2 is, hogy lemérjük, tudod. Ennyi. Jó lenne 2. És emlékszem, hogy az első egri versenyre még ugye nem is érkezett meg a futómű, és akkor még a pályafutóművel mentünk Tóth Zolival, és hát az több mint vicces volt. Arra mentem Úgy ki pattogott, nektek hogy sírva rögtünk. És annyira pattogott, hogy szétcsúszott benne az AC, és hát a nagy hozzáértőjék, a 2 újságíró, megálltunk a gyorsági szakaszon, a semmi kellős közepén, és a nézők közül kirohant oda elsőnek Magyaribek Szabolcs, Igen. aki egy másik Feltépte. 10 emberrel feltépte a kocsit, minket nem hagytak kiszállni, így rávetették magukat, mint a hangyák, szerelgették, majd mondták, hogy jó, megvan a probléma, szétcsúszott az AC, Zolika, forduljál meg! Tóth Zolit kikötötték, megmondták, hogy ezt a 2 kábelt kell összefonni, tessék menni tovább! Igen. És úgy jöttem ki a gyorsul, hogy Zoli lógott benne, csövekkezett hátul, és fogta a kábeleket, és akkor szervizben megcsinálták, és úgy tudtuk befejezni. Úgyhogy Szabolcsnak innen is köszönöm, hogy életem első rali versenyét, nem az elsőt, mert az első Mikulás volt, de az első ORB rali versenyét azért fejezhettem be, mert ott Jó helyen romlott el a kocsi, érezte, de hogy tényleg, hát annyira kínos volt, hogy rohan az első ember, és az a Szabolcs. Nagyon kínos az, hogy mostanában bármilyen ilyen rallin elindulunk, hogyha valahol félreállunk, mindig van ismerős. Tehát, hogy... Az meg már a korunkból adódik, igen. De nézd, utána mind a mai napig a Szabolcs ott van és szerelget, hiszen Igen. a bedút is összeraktuk. Bedút is összeraktuk. Nekem minden is az a kicsik tükör a furcsa rajta. Engem nem zavar annyira, mint amennyire titeket. Hát van Tudom, erő. hogy megy egy autó, hát. Emlékszel, kapar. minek volt ilyen izéje? Ugye ezekben nincs per, azt nem mondtuk. Igen. A ICOPC-nek, a H-nak, meg azt hiszem a J-nek is volt ez a furcsa ilyen levegőfújó hangja, és ennek is olyan van már. Azért takarékon kell gázt adni a kanyarban, mert van erő. Na és végre jön gyorsan valami az egyenesbe. Kicsit gyújlangzikos évenünk van. Hát csak tudom, hogy az... Igen, az olyan, mintha nem lenne elég jó. Delfinezik, mondjuk. Delfinezik, tényleg? Rohadjak meg, delfinezik. Akarja föltépni, 99, akarja föltépni a talajt. Igen. Kicsit öblögetve kell szegénykémnek mennie. Igen, hát ez a sper az. Ez már nagyon kéne. Igen. De azt elmondta a tulaj, hogy szeretne. Igen. Hát csak ezekben utólag gyártatni az. Azt emlékszem, mi is törögettük azért féltengét is, meg mindent. Ó, de azért, mert te úgy vezetsz, mint egy állat. Vagy vezettél most már egy Most már nagyon kultúrált vagyok. kultúrát öreg ember vagy. Igen. Így. Jó látni, egy ilyen csodálattal nézed. Egyébként tényleg? Az van, hogy én ezeket imádom. Teljesen nem áll egyenesbe, akkor mondjuk forrogatott a kerék. Pörgeti. Na tippelj, szerinted? 53-4. Így rátványra. 53-2. Mérés. Első kör 51,870. 51-800. 1 perc 37. Látnátok a tulajt? Rendes boldogság volt. Olyan volt, mint az olimpiát nyerte volna meg. Ezek szerint az egyenesben jobban halad, mint gondoltuk. Igen. Úgy mondanám, jól sikerült a tuning, mert arra megy, amerre kell. Fia, meg lesz a sper, ezzel azért lehet baj.
Konkrétan az Opelek között pont a plug-in elé kerül, és a Grandland X mögött van 5 tizeddel, a 300 lovas mögött. Insignia OPC-től van 5 tizedre szintén. Wow, azért az le a kalappal. Igen, haladós. Korát meghazudtoló. Hát Jó, ez lehet, hogy a gumi is sokat segít egyébként. Persze. Van illat. Összekoszolták a Michelin feliratot, csak mondom. Nem. Nem? De. Azt nem. Na, először mondd az érzéseidet, mert nagyon kíváncsi vagyok. Gyenge. Nem, ereje az jó, amikor megjön a turbonyomás, akkor elindulna, ha ki tudná húzni a kanyarból, tehát nagyon észre kell nyomni a gázt, mert egyébként csak pörög a kerék alatta. Az elején nem jön meg egyből, tehát érezni, hogy azért az a turbo motor az nem az, ami manapság már szokás, hogy a pincéből húz végig, hanem kicsit kell várni, és akkor utána viszont úgy megjön a nyomaték, hogy egyből elcsavarja. De ettől függetlenül azért vezethető az autó, tehát nem tépi ki a kezedből, meg nem ugrik le az útról. Futóműve az nagyon jól egybe van, tehát tényleg szépen be lehet vele menni mindenhova. Úgyhogy érdekes így a korok között ugrálni, megmondom őszintén, de ez egy kellemes kombináció. Kicsit vezetni kell azért az autót, tehát hogy ez még nem ez a mai elektronika mindent megold, és valahogy majd lesz. A hátulja betonbiztos, tehát az nem mozdul sehova, itt a kigyorsításokra kell nagyon figyelni, de egyébként a kanyartempó így is teljesen értelmezhető, úgyhogy nekem kellemes. Ha már említette a korok közti ugrálást, konkrétan 51,874, ami pont a plug-in hibrid, tehát az eddigi legjobb Astra időnk alatt van 3 tizeddel, és hát ugye 53-as időt vártunk mi is, meg a Tula is, ahhoz képest az 51.800 az egy rendkívül jó idő, főleg sper nélkül. Ezt tudom, nem megyek ilyen gyorsan. János, mennyi? Úgyhogy ez egy alapvetően nagyon-nagyon becsületre méltó idő, és akkor finoman fogalmaztam, hogy a nagy listába is mondjak neked, ezredre azonos mondjuk egy Subaru BRZ-vel, megveri a Toyota GT86-ot, és pedig ez egy kombi. LS500 hibrid Lexus, meg ilyenek. Jó, hát mondjuk... Jó, azt tudjuk, hogy egy kín volt. Igen. De arról nem annyira jók az emlékeink. Stingernek az első ideje. Nem, azért ez egy komoly színvonal. Nézd meg, Civic Type R 2, az is ott van, nem messze tőle. Tehát, hogy azért ez egy komoly szint. Igen. Úgyhogy nem néznéd így ki belőle a kis vonóhorgos kombiból. A kis kombiból, igen. Ugye? Igen. Azért mondom, hogy azért benne van a kis sportszív, ha úgy tetszik. Hála jó égnek. Mikor megjön a turbonyomás, akkor úgy van benne akarat bőven, csak ez még kicsit ilyen klasszik feeling. És 99-el mentél át egyébként a mérési ponton, tehát az is egy egészen igen, jó eredménynek számít egy már, igen. Jó tempó. Milyen hangja van? Buborog, olyan jó volt. Előbb ilyen csöndben voltam, és csak így néztem, és Jani rám is szólt, hogy milyen jó engem nézni, hogy ilyen áhítattal nézem. Igen. Ugye jönnek fel az emlékek, és ez nagyon jó autó volt. Meg hát azért nyilván ezzel kezdtem a rali pályafutást, és azért az nagyon jó volt. Figyelj, én abszolút elismerem az elektromos autók előnyeit, meg sok mindent, mert tudom, hogy szükség van rájuk, és bizonyos körülmények között nagyon jók, de az, hogy az autósportba kell a hang, ez vitathatatlan. Tehát egyszerűen annyira az vált ki érzelmeket, mert adott esetben ugyanilyen menetteljesítményt tudsz kihozni egy villanyosból, abszolút. Vagy akár még jobbat is talán, adott esetben, de a hang az rengeteget hozzádob. Igen. Tehát nem is feltétlen a sebesség, ami hiányzik adott esetben, hanem ez az érzés. És igen. Éppen a minap beszélgettem egy ismerősömmel, és ő mondta, hogy ő korábban az autóversenyzést megnézte, de hogy nem érdekelt, és mikor először hallott még annó egy V10-es Forma 1-es autót élőbe beindítani, akkor teljesen minden átfordult. Úristen! És lehet, hogy a mostani hibrid, energiavisszanyerős izé-bizé is nagyon jó, és nagyon gyors, és biztos is, meg teljesítményben lehet, hogy még több, de akkor se az. Igen. Na mindegy. Első kör 52,447. Összidő 1 perc 38,538. A második körben már csak 1 tizedet kap, az
az elsőben meg 4/10. Itt a rajtja nem sikerült túl acélosan, az biztos. Meg te valahogy szebben tudták kigyorsítani, nagyon sokszor veszegeti el kigyorsításon, te kicsit ilyen valahogy úgy érzem, hogy jobban tudták kijönni a kanyarokból. Próbáltam finoman, mert elcsavargatta a kerekét simán. Tehát úgy megjön az ereje, hogy csak nézel. De egyenesbe veszedelmesen tud menni, most idézőjelbe, tehát a korát tekintve, vagy ezt a korszakot. 4/10 kaptál az első körön, és nem egész 1/10 a másodikon, tehát láthatóan a második kör már jobb volt. Én azt láttam különbségnek, hogy mintha egy picit többször vennéd el kigyorsításon, mint a Csabi. Igen, próbáltam azon a határon tartani, de nagyon nehéz. Tehát, hogy tényleg az van, hogy egy kicsit nagyobb gázra már forog alatta a kerék, ha meg aláengeded, akkor meg egy kicsit úgy beletorpa. Meg egyszer megpróbáltam az első körben, hogy akkor legyen harmadik. De az meg nem jön nincs ereje. Még nincs túlbanyomás. Úgyhogy az szerintem az első kör azon mentem, pont oda kifele. Mondom, hogy akkor inkább harmadik, de ott akkor még nem jön meg annyira. Összességében? Figyelj, ez egy marha jó kocsi lenne, ha lenne benne sper, tehát hogy az ereje szerintem bőven elég, tehát hogy ennél több nem kell bele, csak tényleg az kéne, hogy ezt valahogy a kanyarba is le lehessen vinni az útra. Nekem kicsit hiányzik, hogy egy picit mozogjon, főleg a kombiknál, hogy a hátul, hogy több a tömegát, kicsit szokott így legalább húzná valahogy, de annyira betonbiztosan jön mögött a hátulja, hogy az is ugye ront, úgymond. Lehet, hogy ha a sper vinné befelé az erejét, akkor kicsit a hátulja is más érzet lenne. De amúgy nagyon jó, meg jó állapotban van ez is, tehát ebből is az a durva, hogy az ez, ha azt mondják, hogy új autó, igen. Nem mondd meg, váltó, minden úgy, egy kicsit a váltó persze hosszabb úton jár, meg egy picit akad, de ahhoz képest, hogy milyen korú autó, meg milyen teljesítményt kell ennek a váltónak elviselni, ahhoz képest nagyon jó állapotban van. Megvolt a G, tartunk egy pici szünetet, és akkor már is jön a K-Astra. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Vissza is tértünk, és akkor következzen a K-Astra, ami gyakorlatilag a jelenleginél, az újnál az előző modell. Egy tesztautó van nálunk. Igen, hiába röhögsz. Az újnál a jelenleginél az előző. Hát jó, mert még mindig nem lehet tehát szerintem a másiknál kapni. Az utána lévő. Igen, az elhez képest egyel van korábban. Ezt úgy, hogy ez a jubilami adásokon BZ olyan szinten meg van hatódva, hogy valaki egy számolni se tud. Egy ABC-t majd vágjatok be, légy szíves, és akkor meg lehet mutatni, hogy hol tartunk. Jelenleg még ez a futó, mert ugye jelenleg még ez az autó, igen. Mit kell tudni róla? Erről a konkrét autóról mivel menni ez egy nagyon jó dízel, már PSA dízel, 1.5-ös dízel, 122 ló, ami nekem kicsit furcsa. Szerettem volna erősebb, de most ez nem az lesz, meg ugye ez is téli gumis, ami megint csak nem sokat javít a helyzeten. De ettől függetlenül ugye úgy akartuk, hogy különböző generációkat mutassuk be, és hát ezt kapta. Ez is egy generáció. Ez is egy generáció, ugye ez az a furcsa generáció, amelyik még teljesen Opelként született, de aztán már ebbe így nyomokban belecsempésződött a PSA vonal. Ebből mentünk egyébként a kombival az 1.6-os biturbo dízellel? Igen, szerintem. Igen, tehát hogy akkor majd legalább ahhoz tudjuk ebben ugye az a 1.6 dízel volt, ugye az a új Flex gyára volt annól Szentgáthárdon, még a PSA előtt még pont csináltak egy ilyen csodagyárat, ami egy tök jó 1.6-os motor volt, nagyon csendes, és utána meg lett ez. De mindjárt beindítom, akkor majd megérted. Borzalmas hangja van kívül. Állítólag én szoktam rosszat mondani különböző termékekre, de én most csak csöndben üldögélek. Ennyi. Játszátok le, és aztán valaki indítsa be, hogy hadd röhögjünk. Megyek vele, hogy hallhassa a hangját elsőre. Jó. Hát nem gondolom melegíteni nem kell. Hát a gumit nem. A téli motor meg annak meg már mindegy. Nem lesz tőle halkabb. Nem. Nem, egyébként ezt emlékszem, hogy az Insigniánál is az első i-Insignia első dízelmotorjainál is ez volt mindenkinek, a sajtónak is, meg a jövőknek is a vélemény, hogy borzalmasan hangos volt, és akkor azon nagyon sokat változtattak, úgyhogy... Na most még nem is. Ez nem olyan vészes. Nem. Már meleg? Egy Audi 80 se volt jobb. 90-es években. Ennyi. Hát mondjuk ez a kattogás azért határeset.
Nem baj, jön az új. Dolgoznak a szelepek a bennmaradásért. De Az a keveset szomorú, hogy a fogyaszt, nem? parkolóban egy versenyautó alapjáraton hangosabb, mint itt bármi. Hát és alapjáraton jobb hangja van. Igen. Közben elindul mindjárt Látom, János. de én figyelgetem, kőkeményen figyelem. Egész szép kéket lehel, pedig nem öreg autó. Az anyám úristen itt. Épp kérni akartam. Jani nagyobb gázt adott? Igen, a konyar közepén. Jön, megy, szép. Csinálja dolgát, nem? Félsikánon egyébként jól jött. Igen. Futóműre nekem ez tetszik. Formavilágra valahogy ez tőlem távol áll. Nem tudom miért. Na mennyi az annyi? Nézzük meg, kíváncsi leszek. 91. Azzal nincsen semmi probléma. Egész vállalható. Igen. Igen. Téli gumival? Mondom, nekem ez a mozgással egyébként tetszik. Ugye ahhoz tudjuk majd hasonlítani, ugye az új Astrából mentünk a 130 lóerős benzinessel, Igen. ami végül is teljesítményszintben kb. Ugyanaz. Kb. Ugyanaz, igen. Igen. Tehát, igen. hogy ahhoz végül is azért hasonlíthatjuk, ugyanúgy téli gumi. Abszolút. Picit félek, hogy ezt nem tudja megközelíteni. Meglátjuk. Már meglátjuk. De nézd meg, Meglátjuk, 91 az megcsodálkozunk. nem rossz. Az nem. Mert úgy emlékszem, azzal ilyen 90-nel mentetek Igen. át talán. Igen. És ugye az újból is lesz az 1.5-ös dízel, Igen. A 130 a 130 lóerővel. Majd valamikor azt is kipróbáljuk. Hol tartunk? Mindjárt nézem neked. Kérlek szépen, itt lesz. Időmérés. Első kör 53,565. Összidő 1 perc 40,414. Ami azt jelenti, hogy ahhoz a benzine, tehát az új benzineshez képest 1,3 másodperccel lassabb. Nézzük meg, hogy milyen téli gumi van rajta. Csekkoljuk le. Megnéztem, Conti. Conti? Most már jobb hangja lett egyébként, kapott egy kis Kapott egy kis hőt meg teljesítményt, de most mindjárt akkor zsír. egyből. Most már jó. Ez is csak hidegen nem szereti. Csabi azt gondolta, hogy hasonlítsuk az újnak. Mi van az újaddal? Hát képzeld, a kormányt állítottam, és olyan sorjás az a valami, hogy felvágta az ujjamat. Jézus. Hogy szóval Csabi azt mondta, hogy hasonlítsuk az újnak az 1.2-es turbós 130 lovasához, vagy legalább próbáljuk meg. Na, annál 1,3 másodperccel lassabb. Igen, olyan szempontból is hasonlít, hogy megnyomod a gázt, és nem történik semmi. De még jobban semmi, mint a 130 lovas, szerintem ennél jobban ment egy kicsit egyenesbe. Ennek is a futóműve alapvetően szerintem jó, talán még egy kicsit jobban lehet mozgatni a fenekét, nem rossz autó szerintem, de tényleg ez a motor, ez valahogy nem az, amire én vágynék, sem hanghatásra menet közben sem, és sem az, hogy azt, amit pont a dízelekben megszoktál, hogy legalább úgy alul valami történik, nem olyan konstansan semmi, hogy felváltottam a másodikat, és itt az egészet ilyen kettes, semmi, nem? És kifordulsz az egyenesen, nagyon bőbből kéne egy harmadikat, ott se történik semmi, és akkor jó, hát akkor legyen kettes, tehát úgyhogy nem tudom, furcsa. Csabi, azért nézzük meg. Ahogy egyre újabb asztrák jönnek, egyre rosszabbak, vagy hogy van Nem, az új ennél jobb, én azt mondtam. Az új jobb, akkor ez a gyenge láncszem. Igen, ez most egy... De ez egy jó autó, mert ugye ebből ültünk jóba. Igen. Ez a motor, Kipörgésgátló, azt kikapcsoltam. és az úgy is maradt? Hát nem olyan erős, hogy ezt tudnál feszegetni. Ja, jó. Oké. Egyébként a biturbo dízel, az 1.6-os, az meg ugye pont a benzinessel megy szinte ezredre azonos időt, tehát annál is 1,3-mal lassabb. Igen. Nem mondjátok, hogy ez szép hang. Hát ez nem, Úgy, de egyébként hogy amikor üzemmeleg. visszajöttél, és alapjáraton meg nem volt hangja. Nem, Amikor így elindít... Belelépsz, akkor katasztrófa. Tudod, minek volt utoljára ilyen hangja, amikor még az Isuzu gyártotta a dízelmotort? Azoknak Az volt még ilyen csúnyább hangja volt, igen, de hasonló. Emlékszem, azok az első ilyen ez egy kis... Azt néztem, hogy ő hova Igen, te új helyeken egy parkol. nyomban odébb volt.
Ugyanennyi lett a kigyorsítása, mint neked, 48. Hát húzza egy picit a felkét. De azt nézegettem egyébként, hogy futóműre azért úgy egész jól ott van az úton. Sikán átmenésnél meg ilyenek. Ez is egy jó autó, ezt a motort én nem értem benne. Nekem nagyon jó élményeim vannak a sima 1.6 dízelről is, még annó mentem vele Horvátországba kombival, nagyon jó volt vele menni, keveset fogyasztott, csöndes is volt, hát ez nem az. Futóműre ez is szerintem tök jó mozog így kívülről belülről, és azt éreztem, elmelegedett a téli gummi! Hátuljával lehet egy kicsit. Colin! Igen. Mondom, szerintem futóműre jó autó. Colin elúsztatta. Szerintem egyébként egész szép, vagy nem tudom, olyan nem csúnya autó. Nekem a formavilága ennek annyira nem. De nem is csúnya, hanem olyan szó nincs róla, hogy csúnya lenne. Csak nekem mondjuk a H is, meg a J is jobban tetszett. Igen? Aha. Nekem a J igen, a H nem. Jó, akkor lehet, hogy a H-hoz a lelki kötődésem azért tetszik. Igen, azért már az is egy inkább baltával van. Hát abszolút. Ott a szekercét vették csak elő, nem kellett rajzolni. Nem, majd sok-sok hét múlva majd, ha megyünk megint egy J-Astrával, akkor az annak a formája. Oda úsztatja. Oda meg akar érkezni. Hát megvan ez a potenciál. Fogadjunk, hogy ezt élvezte. Az idő szar lesz, de legalább a másik, ami nagyon vicces, odaállsz rajta, és akkor rányúlsz, tudod, hogy felpumpált, és így rányúlsz, és nem történik egy pár pillanatra semmi, és utána kezd felforogni a motor. Időmérés. Első kör 53,818. Összidő még 3 1 perc 40,785. A második körötök már egyforma. Mert ugyanannyi maradt két körön is, 3/10. Ami szép téli gumival, jót ment. Ezzel az úszkálással. A haigálással jól járt. És megrázza magát a végén. Na. Benne hagytad a kulcsot, és erre így reagál. Szól, hogy ne. 3/10 kaptál az első körön, és ez a 3/10 meg is maradt a második körön, és felüvöltöttünk mind a két körben, hogy Colin. Hogy nagyon szépen terelted, és ez élvezetesen úsztattad. Nem volt ez rossz egyébként, tehát hogy mondjam, ahhoz képest, hogy téli gumba a másik menés sokkal szarabb szokott lenni, ez nem olyan rossz. Úgyhogy ez a motorváltó kombó, ez szerintem azért nem, tehát az egy erősen felejtős történet, de maga az autó, hogy futóművel, igaz, hogy tök más irány, mint a legújabb, ami azért ennél feszesebb, keményebb, kicsit masszívabb az egész, ez azért inkább ilyen ringatózósabb, de az, hogy ilyen szépen be lehetett dobálni mindenhova a hátulját, ez tök jó volt, úgyhogy ez vicces volt. Első körömben egybe a rajtnál, amikor 2-est húztam, és akkor átrecsent a váltó, meg mindent, meg lepődtem én is, aztán utána, mivel ennyire nem volt semmi ereje, próbáltam mindenhova bemenni, amennyivel lehetett, aztán ezért kicsit el is csúszkált egy-egy helyen, de jó volt, jól éreztem magam. Ez volt már a 30 éves Astra újabb ünneplő adása. Tartsatok velünk a jövő héten, és addig keressetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, és akit érdekelnek az eredmények, az töltse le bármilyen telefonra a Uptiming applikációt. Jövő héten találkozunk, sziasztok! A kombi OPC-vel Jánosunk 3,797 ezred másodperc alatt el is éri a 60-as tempót, és az első egyenes ráfordítójában 0,75 G-s eredményt ér el maximális gyorsulásban. A maximális lassulásunk az egyenes végén Csabinál jelentkezik, a sikán előtti féktávon 0,96 G-vel, míg a maximális oldal gyorsulásunk Janinál van a sikánban 1,4 G-vel. A maximális sebességet szintén János éri el 119,89 km/h-val. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein!
Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lifetiming adásokról sem.